Kodály Zoltán alapiskola beiratási ünnepségén az oktatási intézmény diákjainak kulturális műsorát tekintik meg a leendő elsősök és szüleik. Az iskola vezetése a bizalom jeleként értékeli, hogy sok egykori tanulójuk a gyermekét is ideiratja be. A tervek szerint 2 első és 1 előkészítő osztályt nyitnak. Odafigyelünk a nemzet öntudatra nevelése, és természetesen odafigyelünk a szlovák nyelv oktatására is, és a többi idegen nyelvére is. Az elsősök, akik ezek majd 9 év múlva, ha végeznek az iskolában, úgy gondolom, a szülők teljes mértékben meg lesznek elégedve az itteni munkával, mert büszkén mondhatom, hogy aki nálunk járt iskolába, az megállja helyét, ugyanúgy a középiskolában, felsőoktatási intézményekben és a nagybetűs életben is. A környezetvédelemtől, a környezetünk tiszteletétől kezdve mindenre valóban szeretnénk őket megtanítani. Szeretnénk, hogy valóban értékes emberek kerülnének innen az életbe. A Vámbéri Ármin alapiskolában idén nem tartottak beiratási ünnepséget, de az igazgató elmondása szerint a beiratási időszak egy hónapja során minden napra úgy készültek, mintha ünnepnap lenne. Az iskola iránt az elmúlt évekhez hasonlóan nagy az érdeklődés. Már most úgy néz ki, hogy tehát házasak vagyunk. Egy-két tanul esetében nemet kell, hogy mondjunk. Természetesen a továbbiakban is a törvény és a városi rendeletekkel összhangban azokat részesítjük előnyben, akik a vonzás körzetünkbe tartoznak. Az alsó tagozaton meghatározó az az irány, amit ez idáig is hittünk és vallottunk, vagyis a nyelvek, anyanyelv, idegen nyelvek, most már a szlovák nyelvet is hasonló témakörben kezeljük. Mi azt tartjuk a legfontosabbnak, hogy a vámbéris diákok, akik elhagyják iskolán kapuját 9 évvel teltével, a meghatározott csomagot elsajátítva lépjenek tovább. A Szabó Gyula alapiskola vezetőségének reményei szerint 70-75 elsősük lesz. Közülük 10-15 tanuló minden bizonnyal a város keleti részén található kihelyezett osztályt látogatja majd. Az iskola a megfelelő körülményeket és a minőségi oktatást egyaránt fontosnak tartja. Tavében sikerült felújítani iskolánkat, ez a felújítás most is folytatódik. Önerőből folytattuk a tornaterem külső felületének megújulását, ablakot kicseréltük, és ugyanezt történt az öltözőkben. A szlovák nyelvi konverzációt, szlovák társalgást már az elsőben megkezdjük, ennek nagyon nagy sikere van. Szeretnénk erősíteni a mozgáskészség fejlesztését, a sikeres talentcsapat további tagjainak toborzását. A szakképzett gárda oktatja a diákokat, nagyon jó az együttműködés a szülőkkel, a szülői szövetséggel. A régi egyik legszínvonalasabb iskolája a 40 éves Szabó Gyula iskola. Ez a 40 év a tradíció kötelez. Következő műsorunkban a magyar tanítási nyelvű Szent János Egyházi Alapiskola, valamint 2 szlovák tannyelvű oktatási intézmény, a Iremnyicki utcai és a Smetana-ligeti alapiskola beiratásáról is beszámolunk.